Csak is magam miatt tettem, amit megtettem. Megdolgoztam mindenért és én nem elvettem. Magamtól megyek el innen, ha el kell mennem. És nem azért, mert nem akarnak látni egy-ketten. Ordít utánam az ördög, mert sohasem tudott megfogni. Nem vagyok elégedett a szart körülöttem, nem vagyok képes megszokni. Nem kellett soha, hogy sajnálj, nem kellett soha, hogy Istenek néz. A brigádom alszik, én megyek, ha kell, a kezem ökölben van és kész. Mert hiéna a nevem a klántól távol, látom a háborúk folynak. Hallom a hátam mögött csámcsognak, de ha megfordulok, csak dúzsolnak. Etetem a sajátomat, hidd el, én nem fogok más sebében meghalni. Ennyi van a becsületem, amit én senkiért sem fogok megcsalni. Nem leszek soha senki rabszolgája, egyedül ugatom a holdat. A holnap bármit hozhat, a tegnapnál úgysem lesz rosszabb. Nem nyer el a föld, ami két lábon állok és nyitva a szemem. De egy dolgot elfelejthettem, azt, hogy létezik olyan szó, hogy kegyelem. Nem ragadok a sárba, meg szoktam, hogy lépni nehéz a lejtőn, ami lőnek. Hogy megyek mindenért, ami az enyém.